A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin. Köszöntöm a Hihetetlen magazin nézőit Szűcs Róbert nevében is. Üdvözlöm Önöket! Dombóvári Gábor vagyok. Szokás szerint egy pillanatra nézzünk vissza az időben. Egyrészt, hogy mi minden volt a múltkori adásban, másrészt pedig, hogy tudsz megbarátkozni saját magaddal ide-oda utazva, mint időutazó. Most hol vagy? Kínában vagy Magyarországon? Hát most már ugyebár június eleje van, igen, illetve nálunk pontosan egy hónappal korábban van még. Igen. Tehát amit mint a múlt adásban említettem, hogy én igazából már el sem mentem, de most meg már 10 napja gyakorlatilag meg is jöttem. Szóval egyáltalán tudod követni magadat? Nem. De tényleg eltévedtem. Valós időben én nekem már az előző adásban be kellett volna számolnom, de legalábbis a mostani adásban beszámolni arról, hogy mi történt ott, viszont még el sem mentem, és várjál is az a poén, hogy bármi közbe jöhet. Emlékezz vissza, hogy a múlt évben, amikor mentem volna arra a Himalája körutazásra, akkor jött a földrengés. Tehát most még azt sem tudom, hogy igazából föl fog észszállni 4 nap múlva az a bizonyos repülőgép, nem lesz-e esetleg valami, miközben én már ebben a műsorban úgy beszélek, hogy visszanézve, és próbálom úgy előadni, hogy nagyon jó volt, köszönöm Gábor, nagyon jó volt az út, nagyon sok érdekes dolgot láttunk. És hoztál felvételeket is. És hoztam felvételeket, és bízom benne, hogy ez tényleg igaz lesz. De azt viszont azt hiszem megígérhetjük, hogy most ezután már a szószoros értelemben igaziból is jövünk, mert akkor, ahogy nem mentél el, már vissza is jöttél, tehát következő adás az már egyidejű lesz. Igen, ez a június 3-a, tehát a 10. adás, a jövő heti adás, amikor minden adás elején elmondjuk, hogy akkor visszamenőleg, akkor soroljuk ki az előző 8 adások a nyertesét, na az már valós időben történik, tehát akkor tényleg itt leszek, és abban az adásban, bízva abban, hogy sikeres volt a kínai út, nem történt semmi, nem volt világvége, nem történt semmi, akkor tényleg el is tudom mondani, legalább néhány mondatban, csak nagyon röviden, hogy mi is történt. Hát ez lesz a vissza a jövőbe. Így van. Na, akkor megmutatom, kérem szépen, egyszer itt van a külön szám, apokalipszis, meg lehet nyerni, és persze lesz játékkérdés a végén is, és immáron a júniusi szám, a Mennyország igazi hírnökei, féléves előfizetése a Hihetetlen magazinnak, és azt hiszem, hogy olyan nagy tetszést arattak ezek a könyvek már a múltkor, hogy nyugodtan még egyszer ajánlhatjuk. Ugye a Főnix generációt, ezt teszi majd jobbá a világot, szebb jövőnk lesz. A másik pedig Byrd admirális titkos utazása a belső földbe, földünk belsejének rejtett világa. Ez egy nagyon-nagyon érdekes olvasmány, úgyhogy nyugodt szívvel ajánlatom mindenkinek, főleg azoknak, akik meg is nyerik, és helyesen válaszolnak mindarra, amit kérdezünk. Na most szokás szerint, bár mi mindig megpróbálunk teljes mértékben rugalmasan igazodni az eseményekhez, már nem a napiakhoz, hanem egyáltalán a műsor terveihez képest, de azért ezért mondom, hogy szokás szerint ez nem egy merev szerkezet, de azért azt hiszem jó, hogy mindig egy-egy mondat erejéig visszatérünk arra, hogy mi történt a múltkori adásban, mert tudom, hogy nagyon sokan követik YouTube-on itt-ott, de hát olyan ember biztos van, aki nem néz minden adást, szóval hogy miről maradtak le, hogyha esetleg nem nézték volna meg. Ugye beszéltünk az evolúcióról, az intelligens tervezettségről vagy tervezésről, Darwin követőiről és ellenzőiről, szóval tulajdonképpen arról szólt a történet, hogy mikortól számítjuk mi magunkat, vagy a Földet, vagy az ősrobbanást, egyáltalán mióta létezik ez az egész univerzum. Igen, hát a kezdetek kezdete. Az a baj, hogy abban az adásban sem tudtunk, majd neki tudunk még egyszer, majd választ adni arra, de akkor szerintem majd konkrétan azzal foglalkozunk majd, hogy tényleg, hogy ki lehetett a teremtő. Tehát milyennek kellett volna, vagy nem ki, mondom, mi megszemélyesítjük, mert szeretjük ezt, mert le kell egyszerűsíteni valahogy, tehát hogy egy kaporszakálú öregember, bocsánat, de nem tudom, hogy miért öreg, mert ezen az apán azért lehetne egy dinamikus fiatal is, tehát, de valószínűleg az a bölcsességet sugallja, kellő tapasztalattal rendelkezik, de hogy mi lehetett az, ha meg tudjuk csinálni úgy, hogy egyikünk sem örül bele, és a nézőket sem örülünk bele ebbe a dologba, és így van, és a nézőink sem örülnek, vagy őrülnek bele, bocsánat, örülni reméljük, hogy örülnek, de őrülni nem, akkor megpróbálkozunk meg még egyszer ezzel a témával. Na most ez a mai adás, hát tulajdonképpen azt a címet viseli, hogy a Piramis láthatatlan csúcsa, ez ki fog derülni, hogy miért.
Egyszer ezt is érintettük már a társadalmi berendezkedést illetően, és a másik dolog pedig ez a bizonyos illuminátusok. Megmondom, hogy ezzel kapcsolatos lesz majd a kérdés is, úgyhogy figyeljenek. Ez egy galád dolog volt? De nem igen? volt galád dolog, nem mondtam, hogy mikor, ki fogja tenni, és egyáltalán. Szóval a másik pedig, hogy azt a fajta, és megint csak azt tudom mondani, mint a múlt adásban, hogy nem először, és biztos, hogy nem is utoljára fogunk arról beszélni, hogy egyáltalán milyen összefüggés van a világuralomra törő, mondjam azt, társaság, vagy annak az elitnek az elképzelésében, amelyik uralni akarja, sokszor már uralja is, és befolyásolja a politikát, a médiát, a vallást. Most lehet, hogy szörnyen hangzik, de időnként majd meg fogják hallani, még a papoknak is diktálnak. Szóval ez egy nagyon, mondhatom, hihetetlen dolog. Ez egy nagyon hihetetlen dolog, és azért hihetetlen, most utalnék vissza, az előző adásban is megtettük, most meg még jobban, amikor a legtitkosabb titkos társaságokról volt szó, és akkor ott szóba került az Adam Weishaupt által 1776-ban megalakított illuminátus rendre. Mikor? 1776-ban. 1776. Igen. Megalakított illuminátus rendre, ami igazából a fáma szerint csak valamivel több mint másfél évtizedet élt meg, hiszen a francia forradalomnak a tüzében el is hammad, de ezt nagyon sokan azt mondják, hogy ez egyáltalán nem igaz. Most hozzá kell tennem, hogy amikor titkos társaságokról beszélünk, amikor az illuminátusokról, vagyis a megvilágosodottakról beszélünk, akkor azt elmondtuk, és ez egy nagy, azért utalok vissza megint arra az adásra, hogy ott elhangzott, és azt hiszem pont Dia mondott el bizonyos olyan szereplőkről, akik bizonyítatóan, erős Dia, hogy 16 titkos társaságnak volt a tagja. És ezt elmondtuk az előző adásban, és hivatkoztunk rá, meg illetve abban is már az előtti adásra, hogy igen, ezek a társaságok ezek egymásra épülnek, tagjaik benne vannak minden társaságban, mindenhol ott vannak, mindenhol ők ülnek minden vezető poszton. És ezt tényleg szörnyű kimondani, hogy amikor az ember mondan egy bizonyos nevet, a legismertebb neveket, a Rockefellereket, Rothschildokat, Warburgokat, nem a Wartburg, ez nem az autós, ez egy kicsikét gazdagabb, meghatározott családokat, akkor azoknak a képviselői a múlt adás végén említett összes szervezetbe, a Trilaterális Bizottságba, a Külkapcsolatok Tanácsába, a Bilderberg csoportba, az Illuminatásokba, a szabadkönyves rendekben, mindegyikben benne vannak, mert ezek csak névleges szervezetek, de ez az ő számukra fontos, hogy minden ilyen szervezetben vezető pozíciót töltsenek meg. És így tudják befolyásolni, bocsáss meg, amit mondtam, a politikát, a politikusokat, mindent. Igen, és most az a groteszk dolog fordult elő, hogy itt van egy 21. századi Föld nevű bolygó, amiről azt mondjuk, hogy ez a 21. század aztán tényleg maximális mértékben a technikai évszázada. Tehát mindenki úgy éli ezt meg, hogy hihetetlen technikai fejlődés, mert robbanásszerű technikai fejlődés. Olyan dolgok várnak ránk, magáncégek űrhajót akarnak küldeni a Marsra. Itt van a villanyautóknak a korszaka. Tenger alatt közlekedő 5000 kilométeres közlekedő mágnesvasat terveznek. És hihetetlen gyorsasággal, már csak azért, mert hogyha most hirtelenjében megkérdeznénk akárkit, akárhol, hogy mit tudom, 5 évvel ezelőtt hallottam azt, hogy drón, hát állítom, hogy nagyon sokan nem tudnám. Így van, most rengeteg ilyen fejlődés megy, és akkor a másik oldalon ezzel ellentétben pedig az áll, hogy itt vannak nagyon-nagyon ősi gyökerekkel rendelkező titkos szervezetek, amelynek a tagjai ilyen régi rituálékat felidézve, nagyon-nagyon régi filozófiák, ideológia alapján akarják most is irányítani a Földet. És az az igazság, hogy tudják is. Na most ehhez zseniális volt egyébként én sokszor, amikor veled, akkor mindig, amikor megbeszéljük, hogy vannak a bejátszások, hogy a bejátszások előfordulnak, hogy bizonyos értelemben csak érintőlegesen kötődnek a témához. Ez viszont most kivételesen tényleg egy olyan adás, pont a médiáról volt egy olyan adásunk, ami semmi más nem csináltunk, mind kommentáltuk azokat a bejátszásokat, és ez egyszerűen zseniális volt. Most ez született egy igazából eredeti formájában is 17 perces film, ez 6 vagy 8 évvel ezelőtt született, és majd légy szíves, te is figyelj oda, Gabi, hogy milyen dolgok vannak benne, milyen dolgokra kell majd emlékeztetni magunkat, hogy akkor ebben a filmben milyen dolgokat megmondtak.
ez a film azt mondja, ha valaki egy gyengébb idegzetű néző megnézi, és nem tudja, hogy ez csak egy kitalált szervezetről van szó, akkor ők megalkották nekünk az Illumicorp. Ez az Illuminati Corporation nevezetű valami, aminek nagyon többfajta értelme van, és ez majd a műsorban ki fog derülni. Részben az, hogy a műsornak az a címe, hogy mi, valami érdekes van az órán, mert látom, hogy nagyon elmélyülten nézed, mert van valami érdekes, mert majd akkor én is megnézem. Ne, persze, majd utána, de ezt nem áruljuk el. Az illuminátus, sok azok irányítják az egész világot, de ő nekik az a hitvallásuk, és ez majd ki fog derülni itt a bejelentésomból, hogy az egész világot nagyon-nagyon rövid időn belül multinacionális társaságok fogják irányítani. És a kormányok helyett majd a nagy cégek fognak diktálni nagy cégek, mindent. igen, és most ezért vannak azok, szintén az előző adásban utaltunk rá, hogy a TTIP, ez a transatlanti kereskedelmi partnerség, na ez is egy olyan egyezmény, amit már a nagy vállalatok akarnak ránk kényszeríteni, a vállalati érdeket az állami érdek alá vagy fölé akarják helyezni. Pontosan. És akkor meg, azt, mikor erről beszéltünk, akkor, ha jól emlékszem, arról is szó volt, hogy például, hogyha mondjuk itt ez létrejön, akkor egy magánvállalat beperelhet egy országot, azért, mert esetleg elmaradt haszna van. Ez a legaljasabb dolgok egyike. Beperelhetné mondjuk Magyarországot azért, mert Magyarország kormánya úgy döntene, hogy a minimálbért a mostani 119 000 forinttól 140 000 forintra emeli föl. Éppen azért az a multinacionális cég, amelyik mondjuk autószerelő üzeme vagy bármilyen van itt, akkor ennyivel többet kell fizetnie, éppen ezért ő beperelheti a magyar államot, hogy a két minimálbér közötti a megemelt és a régi minimálbér különbséget fizessék ki, mert ő emiatt veszteség. Hát szóval ez egy agyrém. Agybeteg dolog, várjál, de még egy, tehát, hogy ez a film, és azért nagyon fontos, mondom, 6 vagy 8 évvel ezelőtt készült. Úgy állítják be, hogy, mint a műsor alcím, és az, hogy mi, illuminátusok uraljuk a Földet. Igen. Mi uralunk mindent a Földnevű bolygón. Egyébként ez sajnos tényleg így is van. És ő elmondja egyébként, szépen fölvázolja azt a bizonyos 7 szekcióra az egészet, és nagyon-nagyon látványosan azért fontos, és azért javaslom minden kedves nézőnek, hogy ezt akár komolyan mondom, hogy többször is nézze meg, mert annyira zseniális módon összefoglalva, amit mi elmondtunk nagyon-nagyon sok műsorban eddig, szétszórva, megemlítve, az most itt van összeötvözve, és belenyomja az arcunkba, és mondja, ez az úr, aki egy ilyen nagyon markáns arcú, nagyon illuminátinak kinéző valaki, akiről tényleg el tudod képzelni, hogy ő hideg nyugalommal, közvetlenül, lazán elmondja, hogy bocsánat, nem te, mi pondrók vagyunk, nullák vagyunk. Igen. A piramisnak az alján, ha valaki ott van fönn a piramis tetején, lenéz, azt se látja, hogy mi ott vagyunk, mert olyanok vagyunk, mint amikor mi lenézünk a földre, és nem látjuk, mint a múlt adásban, amikor a Richard Dawkins a végén fölemelte egy marék földet, és azt mondta, hogy 25 milliárd baktérium található benne, hogy mi azokat nem látjuk, és körülbelül így tekintenek rá, és az a szörnyű, de tényleg az a borzasztó, hogy ebbe a világba tényleg ez van, és az emberek nagy része homokba dugja a fejét, meghallgatja ezt, megnézi, elégedett, na de jó, és nem csinál semmit, pedig a mi nézőink, és hagyd legyünk erre büszkék, és ők is legyenek rá büszkék, hogy a mi nézőink azon kevesek közé tartoznak, akik legalább valami fajta információval rendelkeznek a világnak arról az oldaláról, amit el akarnak titkolni. Jó, na most akkor nézzük, mert tényleg a piramis. Már megint ennyire kell sietni? Nem, még sok mindenről beszélünk. Pénz. Így van, a piramisok, ugye hát a láthatatlan csúcsát, meg hát egyáltalán, hogy milyen szervezeteknek, nyugodtan mondhatom, vagyunk kiszolgáltatottak. All people are aware of class. To them, society is made up of the rich, the middle, and the poor. The one thing that all three classes don't understand is that the pyramid continues upward. There is a detached hidden capstone made up of an elite board of directors who own and manage Illumicorp. The three classes below, in essence, become the assets and resources of Illumicorp. Illumicorp is divided into various administrative branches, but each branch has the same 5 levels in their hierarchy. You will begin at the bottom
in the initiate category. As such, your role will be to make sure that your orders are carried out through the sub-corporations and institutions controlled by Illumicorp. You will be placed in plain sight, at the head of a company or institution in the public sector, to carry out the plans delivered from above. Remember, your role is very important. You will be the face of Illumicorp to the outside world. You are our connection to the masses below. Never speak publicly about your orders or your masters. Now, let's look at Illumicorp's 6 administrative branches and their functions. You will be placed in a top position of power among one of the following sectors. In this way, as you are monitored and guided from above, you will decide strategy and introduce programs that further our goals. For that is the secret to Illumicorp's success. Control the head, and you control the body. This is potentially Illumicorp's most effective instrument for global control. Through international banking, we manipulate the fate of all countries. We have introduced many institutions, such as the IMF and WTO, that work in our favor to impoverish disobedient nations. Always remember, debt is a powerful weapon against countries that don't share Illumicorp's vision. Perhaps our greatest achievement in banking is the Federal Reserve System. It is a collection of international banks owned by Illumicorp members and financiers. It was created to form a centralized banking system through the Federal Reserve Act of 1913, an act that was indeed penned by some of our most esteemed members. Many of you might still assume that the government itself prints and issues the currency. That is not the case. When America needs money, they go to our boys and ask for it. The money is printed, but it is only representative of a loan. Interest accrues on that dollar until it is paid back to the Fed. In fact, the federal taxes paid by the American population go almost entirely to paying off this debt. So you see, Illumicorp derives a healthy amount of its operation funding directly from the debt of the public. Needless to say, this is one of our most crucial sources of funding and one of our proudest achievements here at Illumicorp. Through mergers and acquisitions, we have slowly and silently bought up the majority of U.S. industry. Illumicorp and its members own most of the oil, transport, banking, media, food and communications industries in America and abroad. Through fewer and fewer conglomerates, we are able to effect with great precision the machinations of labor and government. Ebben az a szomorú, illetve nem az a szomorú, az a tény, hogy amikor az ember ezt elkezdi nézni, hallgatni, akkor arra gondol, hogy hát jó, ez van Amerikában, de itt elhangzott az is, hogy és külföldön is, szóval akkor ez vonatkozhat ránk is. Ezt ők amerikai modell alapján építették föl, de természetesen az egész világon. Szóval mikor ez, bocsáss meg, nem szerintem olyan 6-8 évvel ezelőtti lehet. De tegnap előtt is írhatták volna. Ugye? Na ebben ez a félelmetes, hogy mennyire hihetetlen módon ráéreztek, és lesz majd benne, amikor majd emlékeztetjük a kedves nézőinket, hogy még milyen aktuális dolog van, hogy mire a vége felé, hogy például a vallásoknál, az iszlámmal kapcsolatban például milyen dolgokra hívja fel a figyelmet. Itt, ami hihetetlen meghökkentő, megdöbbentő és szörnyűséges volt, hogy mi már tudjuk a 2016-ban, hogy az Amerikai Egyesült Államok nagyjából 15 000 milliárd dollár államadóssága van. Ezt már elmondtuk sokszor, de nem lehet elégszer ismételni, hogy az állam saját maga nem bocsát ki pénzt, és a legtöbb országban a maga a jegybank az teljesen független. Ez a független, ez komolytalan, azt jelenti, hogy a pénzügyi körök ellenőrzik. Ezért van a hihetetlen nagy kiakadás Magyarországon, mert itt már nem az van. Tehát azért vannak kiakadva azon, hogy nincs meg a jegybank függetlensége, tehát magyarán még azért a fő feltételeket... Már olyan értelemben, hogy a kormányzat beleszól. A kormányzat beleszól, igen, ott viszont az elitnek az összes tagja beleszól, és ők irányítják, és a Fedet például. Tehát magyarán, amikor az Egyesült Államoknak pénzre volt szüksége, akkor nem az van, hogy nem ők indítják el a pénzjegynyomdát, és nem ők kezdik el az zöldhasút nyomkodni, hanem a Fednek a háttérintézményei, és ők ezt kölcsönadják az Egyesült Államoknak. Természetesen úgy, hogy kamatot kapnak. És a kamatot kapnak. Most képzeld el egy minimális kamattal, mert csak szerintem ezt én még így nem nagyon láttam leírva, 15 000
milliárd dollárról van szó. És vegyük úgy, hogy csak összességében 10%-ot vegyünk csak, a kamata ennek 1500 milliárd dollár. Hát, 1500 milliárd. Követhetetlen már követhetetlen akkora mennyiségű, ezzel az összegből, a kamat összegéből a világ összes országának jelen pillanatban a problémáját meg lehetne oldani. Tehát ilyen nagyságrendű összegekről van szó, és akkor elhangzik ki ott, akkor nagyon szép ábrán mutatják, hogy amikor visszafizeti az állam, akkor ennek az adókat, amit befizetnek az államnak, annak csak egy kis része jut el az államhoz, a nagy része, az összes állampolgár, beleértve egyébként bennünket is, vagy a világon minden állampolgár minden országában, oda megy, oda áramlik be. Egyesült Államokban teljesen egyértelműen oda megy be a Fedhez. Tehát teremtettek egy ilyen elképesztő, hihetetlen helyzetet, és ezzel a pénzügyi bankrendszerrel, ami a szekciónak az egyik alapja, a legfontosabb, ezzel gyakorlatilag kiszolgáltatottá lehet tenni egy országot. Most például a világban Venezuela hihetetlen nagy csődbe van, Bolívia hihetetlen nagy csődbe van, a közel-keleti országok csak a hihetetlen befektetése miatt nem érzik meg az olcsó olajat, de egyébként elkezdték emelni az olajat. Oroszország olyan hatalmas mennyiségű tartalékokat halmozott föl, hogy ő 5 évig túl tudja élni, tehát, de őt is nem az olaj azért megrendítette őket de is. Nagyon jó a kifejezés, megrendítette őket egy picikét, tehát hogy ezekkel a dolgokkal is, hogyha visszagondolunk egyébként, és ez tényleg félelmetes, hogy régebben Magyarországon, és nem tudod, ezt már megállapodtunk, hogy ilyen aktálpolitikai dolgokba úgy nem megyünk bele, de tényleg az előző kormányzatnak ki volt adva, hogy gyerekek, minél több adóbevételt kell behoznotok, mert ebből kell fizetnetek a tartozásotokat felénk. És akkor bevezették azt, amiről már említettük, regisztrációs adót, ami egy átlagos, nem átlagos, bocsánat, egy picikét drágább, egy 6 millió forintos kocsi esetében 1 millió forint, 960 000 forintot jelentett. És teljesen egyértelmű volt a cél, hogy ez azért van, és ezt ki is mondták. Na de az Unióban tiltakoztak is. Persze, mindenki tiltakozott, persze, hát akkor kezd el mindenki Szlovákiába vásárolni, akkor jártak szlovák rendszámmal, meg román rendszámmal. Megszűnik a vám, de van regisztrációs igen, meg ott meg nem volt. Na de, tehát, hogy, és az országokat úgy adósítják el, hogy hiteleket adnak nekik, a hiteleket Dél-Amerikába, Afrikába, Távol-Keleten vagy Dél-Kelet-Ázsiába az uralmon levő kormányok nagy részét őszintén szóval lenyúlják, nem jut el oda, ahova kell egyébként. Persze. Teljesíthetetlen feltételeket szabnak, majd ezzel teljesen eladósítják az országot, majd azt mondják, hogy mi csak akkor kaptak tőlünk következő pénzt, virtuális pénz, nem valóság pénz, az összes feltételünket teljesítjük, amiben azt jelenti, hogy megint át kell profírozni a gazdaságot. És nálunk emlékezz a fizetéseket, a nyugdíjakat és mindent, mert pontról pontra. Ugye? Na most de nálunk az IMF, pont ezt akartam mondani, hogy nálunk is megtörténik, egyiket a görögöknél is, és ez mindig azt jelenti, hogy mindent csak csökkenteni kell. Igen. Vissza kell vágni a fizetéseket, a nyugdíjakat, a társadalmi juttatásokat, minden létező dolgot mindig akkor kell, és miért kell? Hogy azért, hogy a fennmaradó összeget nekünk, az Illuminátinak, nekünk, aki ott vagyunk annak a piramisnak a csúcsán, és bocsánat, hagyják még a piramis csúcsa, zseniális, mert mondta, hogy van a 3 osztály, és azt mondja, hogy akik legfelül vannak, még azok is itt föl kéne nézni, hogy te jó ég, hol van még az az igazi, a láthatatlan. Ahol ott van a azért ennek a műsornak a piramis mert tényleg szinte láthatatlan. Azok elvesznek ott, nem tudsz róla semmit, nem olvasol a sajtóba. Ezt már mondtam egyszer. Mikor olvastál utoljára, hogy mit csinált Rothschild, miért csinálja? Nagyon komoly családjuk van, mindenhol benne vannak, nagyon népes családról van szó, több tucat emberről van szó, a Rockefellerek, hol vannak? Sehol, semmit nem tudsz róluk. Eltűnnek a világ elől, elbújnak a milliárdos épületeikbe, a milliárdos meg a láthatatlan csúcsol. De egyébként, és ahogy itt említetted, a csökkentés és a leválás mindenhol, de azért szerencsére időnként előjönnek azok a közgazdászok, akik azt mondják, hogy egyáltalán egy országban a gazdasági élet nem fejlődhet így, hanem csak akkor, hogyha előre menekülünk és felfelé, és nem a csökkentésekkel. Nagyon jó, hogy ezt nagyon jó, hogy mondta, ez
lényeg az egésznek. Hát csak akkor lehet, ha van egy bizonyos fajta gazdasági fejlődés, az azt jelenti, hogy növeli a vásárlóerőt, Pontosan. a vásárlóerővel meg tudom vásárolni a terméket, nagyon ilyen kis teátrális módon lehet illusztrálni, hogy én megveszem a terméket, attól jobban megy a boltosnak, a boltos tudja fejleszteni, ő is meg tud venni olyan dolgokat, amivel fejleszteni kell a boltját, de ez már megint munkát ad annak, aki a bolt felszerelését látja, és így fog növekedni. Egyébként itt van az alappélda, amit olyan sokszor már lehet, hogy itt is elhangzott, hogy annak idején, mikor elindult a T-modell, a Ford autógyártása, akkor az öreg Ford az valami hihetetlen magas, sokkal magasabb fizetést adott a munkásainak, mint máshol, és akkor megkérdezték tőle, hogy miért. Azt mondta, hogy azért, mert ha jobban keresnek, több pénzük van, és több autót vesznek. Így van. És akkor és megy előre az autóipar. Na jó, akkor megyünk tovább, mert ugye ott tartottunk, hogy a cégek átveszik az uralmat a kormányoktól, hát és aztán meglátjuk, hogy mi lesz a politika és a haderő kapcsolatában. Ultimately, corporations will replace government as a centralized international body that can meet the needs of the public worldwide without the chaos created by national self-interest. When Illumicorp goes public, corporatism will be the foundation for world government. Conglomerates will merge into one cohesive corporation that is responsible only to Illumicorp and the needs of its global employment force. Illumicorp's control of the American military is another impressive tool in our possession. We have nurtured these institutions lavishly to serve as the prototype for our global police force. When ready, our technology and manpower will dominate those who oppose the coming new world order. By utilizing American patriotism, we have fostered in the American soldier the philosophy of peace through superior force. When the time is right, we will migrate that mentality towards the belief in a global government who must protect all people through superior force. We have used the American military-industrial complex to build the arsenal necessary to instigate the final cleansing outlined in Illumicorp's Great Plan. Our primary target will be Islamic nations who will never submit to our Western-centric domination. They also hold much of the remaining oil reserve of the planet. Illumicorp must own that precious resource, as it is crucial in maintaining our domination over the countries of the world. Through Illumicorp's enormous federal funding of the military, we can develop new forms of warfare and population reduction. The public can't imagine what we were in the process of developing. Soon, even the weather will be a weapon under our control. We will be able to create droughts, floods, hurricanes, and even tsunamis with no fingerprints attached. The political system of America has been under direct control of Illumicorp for some time. It was actually a relatively easy acquisition and has been even easier to manage. Politicians know of our unspoken agreement and will do anything to stay in power. A two-party system benefits Illumicorp in that it reduces all issues into a black and white debate. Through media, we can play side against side, using each where necessary to support our goals. Due to a diminishing faith in the system among the public, Illumicorp has designed a rogue candidate program to provide a voice for the dispossessed. This disperses the impetus for dissent among those who do not feel represented by our candidates and builds a database of potential dissidents. Hát szóval... Kemény volt? Kemény volt, nagyon kemény volt, és főleg az, amit már itt az előbb említettünk, hogy hát ez is olyan, hogy akár tegnap előtt is írhatták volna, és nem olyan nagyon régen, mert amiről szinte nap mint nap hallani, mert azt mondta ez az úr, hogy nem lesz többé káosz, amit a nemzeti államok, illetve a nemzetek akarnak, a nemzetállamok akarnak, és ezért ilyen minden. A másik pedig, hát amiről nagyon sokszor beszéltünk már a műsorban, az időjárás manipulálása, és akkor, mint ahogy a HARP rendszertől kezdve a chemtrailig, ahogy hívják ezt magyarul, a fémcsíkok. Chemtrail, az vegyi csíkok. Vegyi csíkok, hogy egyáltalán befolyásolják, de itt volt az a nagyon fontos mondat, amire te is felkaptad a fejed, hogy igen, ez fegyver a kezünkben, és nincs új lenyomat.
Igen, hát amit mi elmondtunk, amikor erről a témáról csináltunk műsort, hogy ha egyik állam, egy ilyen nagyhatalom a másik ellen bármifajta háborút indít, annak megvannak idézővetéve jogi következményei, hátrányos helyzetbe kerülhet, elítélik, mint például az Egyesült Államok, amikor belépett a vietnámi háborúba, akkor saját országán belül hihetetlen tiltakozások voltak, és végül is ezek a tiltakozások vezettek el oda, hogy például be kellett fejezni azt a háborút. Tehát egy olyan elképesztően sajátos helyzet alakul ki, emiatt a dolog miatt, amit ő itt elmondott, a világ minden pontján. Ezen kívül, most megint eltévedtem egyébként. De nem baj, mert amit itt mondtál, hogy Amerikán belül is mi volt, hát emlékezzenek vissza, ott a hatalmas tiltakozási mozgalmak megtagadták a hadba vonulást, Muhammad Alira is elég gondolni, szóval hihetetlen nagy tiltakozás. De most már nem kell lőni. Nem, 1975-től akartam átugrani, de gyakorlatilag abban az időben. Én meg oda akartam kilukadni, hogy most már nem kell lőni. Igen, várjál, de most ott tartottunk, hogy 1975-ben akkor ért véget egyébként a vietnámi háború. Igen, akkor elég voltak ezek a tiltakozások. Most azt mondják, hogy nekünk egy olyan, hogy megalkottuk az amerikai katonát, és bebizonyítottuk a világnak, hogy csak háborúval és csak a katonasággal lehet békét teremteni. Még meg is zenésítették, American Soldier. Igen, ugye? De nem ilyen félelmetes? Persze. Hogy így megoldották ezt az egész világot. Én azt gondolom, hogy 6-8 évvel ezelőtt, amikor ez a film készült, akkor ők ilyen nem voltak látnokok, nem, tisztában voltak vele. Ők azt akarták egy jól értesült embernek, egy jól értesült szövegét elmondani ebben. És akkor azt mondják, hogy iszlám államok megsemmisítése. Hogy a következő feladatunk az lesz, hogy megsemmisítsük az iszlám államot, és nem túlságosan látványosan, de azért egy jó kis animációval ott egy mecsetet eliminálnak ezen a felvételen. Miért kell ezt megcsinálnunk? Mert meg kell szereznünk az olajkincsét. Az az olajat, ami még mindig hihetetlenül sokat jelent nekünk, hiszen a petrodollár, az egész világgazdaságnak az alapja, az ebből származik. Tehát megint találtak valami fajta, vagy elmondtak valami olyasmit, akkor elmondták valóban, amit te említettél, hogy időjárásnak a manipulációja, asszályt tudunk, árvizet tudunk okozni, hurrikánt, sőt, cunamit. És akkor fel kell hívni a kedves nézőknek a figyelmét, hogy mi ezt hányszor elmondtuk, amikor arról volt szó, hogy a 2004-es dél-kelet-ázsiai cunami is elképzelhető, hogy egy rosszul sikerült kísérletnek az eredménye volt, amiért még nem tudták ezt az egész harprendszert szabályozni. Na most még egyszer visszautalva arra, hogy mert ott akadtam el a bizonyos újranyomat dolognál, hogy tényleg, ha megcsinálják ezeket a dolgokat, akkor szabadon garázdálkodhatnak, és senki. És ki tud felelősségre vonni? Mi itt elmondhatjuk ebben a műsorban, meg vannak alternatív szakértők, de miután az egész világmédia, majd még szó lesz róla, az egész világmédia az övék. Mindent ők uralnak, minden hírt ők határozzák meg a nagy csatornákon. Azért szeretnék egyébként megregulálni az egész internetet, mert az internet az egyetlen fórum, ahol még föl lehet rakni elviekben korlátozás nélkül azokat a dolgokat, tehát nem tudják azonnal leszedni, és föl tudsz rakni olyan dolgokat is. Vagy vannak például a mi esetünkben szerencsésén ilyen televíziók, ahol erről mi egy műsort tudunk csinálni. Amerikában nagyon kevesen tudnak ezzel foglalkozni. Németországban szerintem egy vagy két olyan kis televízió van, aki ilyen jellegű műsorokat tud csinálni. És nem csak azért, mert ezt itt elmondjuk a műsorban, hanem nagyon sok, és köszönjük szépen, sok nézőnk van Németországban is, és ők visszajelzik, és megírják, és elmondják, hogy mi az, amit itt látnak, ott meg nem. Na és akkor még két dolog, hogy itt ebbe a bejátszatban elhangzott az is, hogy és akkor úton vagyunk a világkormány felé. A világkormány az új világrendnek a legfelsőbb irányító szervezete, és ahhoz, hogy ezt az új világrendet összehozzák, a világkormányt létrehozzák, ahhoz kell egy globális rendőri erő, ez is itt elhangzott. Tehát egy szabályszerűen egy rendőri erő, már itt is kezd egyébként kialakulni, és az emberek nem is figyelnek ám erre, hogy itt van a Frontex nevezetű rendszer, amit oda akartak küldeni a görög határa például, ami már egy európai nemzetek felett álló valami fajta rendőri, csendőri, nem tudom milyen egységnek nevezem. Már megvannak az alapjai. De az emberek hirtében oda se figyelnek. És tudod, hogy valamit akarnak csinálni. Tudod, hogy én
mit vettem észre? Igen, hogy az emberek nem akarják elhinni, nem akarják, vagy hiába néznek körül, mint nem akarják, hogy lásd, ne csak nézz, ahogy mondta régebben, hogy tényleg lásd már meg, hogy tényleg ott van, hogy ezek az alapok ott vannak, és ha a kommunikáció nálunk ki vannak akadva, amikor mit tudom én, a magyar sajtó, a magyar média egész, hogy mit tudom én, a migrációs válságot, vagy hogy kommunikálja, ugyanakkor nyugaton nagyon sokszor ám ez nem így megy. Sőt, nálunk sem így megy, a nagy kereskedelmi televíziókban, főleg az egyikben, meghallgatsz egy hírt, és utána megnézed a magyar tévét, vagy megnézel valami más tévét, akkor azt nézed, hogy most mi van? Arról már nem is beszélünk. Köszönő viszonyban. És hogy külföldi ja, hát arról, hogyha megnézed, persze. köszönő viszonyban sincs egymással, nem, hogy az embereknek lehet csinálni egy hangulatkeltést, az embereknél, és majd ez a végén lesz nagyon fontos, el lehet érni azt, hogy totálisan megtévesszenek egy átlagember. És hogy gondold végig. Hát de most bocsánat, az átlagembert egyáltalán nem pejoratív értelemben használjuk. Soha, hanem egyáltalán nem minden ember foglalkozik, és nem minden állampolgár foglalkozik azzal, mert nem az a szakterülete. Na, csak egy kis kitérővel. Amikor régebben Magyarországon az egyetlen olyan reprezentatív felmérés, akkor megkérdezték 1100 embert, ugyanazt, akit megszoktak a tévézési szokásokról, meg a választásoknál is, hogy hisz-e a UFO-kban és a Földön kívülekben. Az 50%-uk azt mondta, hogy igen, 50% erre elutasította. Tehát annak az 50%-nak ugyanaz, mint az előző esetben, amikor a teremtőről volt szó, annak aztán hiába mondanál bármit, hogy itt van, akkor ott repdesne egy csészajak, azt mondja, hogy ez hülyeség, miért hülyeség? Hát mert én nem hiszek benne. Én nem hiszek benne. A maradék 50%-nak a másik fele, az az összességnek a 25%-a, ő az, aki hisz úgy az idegen életformákban, idegen lényekben, és ő elképzelhetőnek tartja, hogy ezek el is jöttek ide. Tehát innentől kezdve a többi része a társadalomnak ezekben a dolgokban nem hisz. Most ezeknél a dolgoknál ugyanígy van. Egy átlagembernek egy ilyen dolgokat meghallja az, hogy fed, meg meghallja ezeket a különböző kifejezéseket, a szervezeteket, az összegeket. Hát tényleg úgy van. Ráadásul úgy nevelik az embereket, itt majd még szintén szó lesz arról, hogy nevelik az embereket, hogy nincsenek tisztában a realitásokkal, nincsenek tisztában a nagyságrendekkel. Arra próbálják az emberek agyát bombát, hogy magaddal foglalkozzál, csak magaddal törődjél. Nem tudják kontextusba helyezni az egészet. Mi azért mondjuk el minden alkalommal, hogy mi megpróbáljuk úgy ezeket a témákat bemutatni a kedves nézőknek, hogy megértsék, hogy ez összefügg ezzel, mint hogy ez az apró kis valami, hogy azt mondta, hogy kérem szépen, mi ilyen fegyvereket is tudunk használni, a hagyományos fegyvereken kívül. Mi ezt már bemutattuk. Bemutattuk a pénzügyi stikliket, bemutattuk az összes ilyen dolgot. Na, de ez egy ilyen globális egész, és hihetetlen szörnyű módon rohanunk az őrült végzet felé, amelynek a végén a világkormányban, és engedj meg egy lezáró mondatot, ha valaki figyel arra, én nekem már ilyen, én imádom az összeesküvés elméleteket, és hogyha az interneten bárhol, bármilyen találok valami fajta hírt, akkor egy könyvtárba ezt elmentem. Zika vírus, te is hallottál róla, a kisfejűséget okozó vírus. Feltűnt Brazíliába a olimpiát, vagy mi van ott? Rio de Janeiro. Hát az olimpia, bocsánat. Az egészen van veszélyben, mert ott valami probléma volt először, hogy a szúnyog miatt a vizes vetélkedők, meg ilyesmi, de most már az egészről van szó, és most emlékezz vissza, hogy mi elmondtuk egy sorműsorba, hogy az a kínos, hogy fel fog majd tűnni egy vírus, ami menthetetlen lesz, és mit tesz Isten csak ezekben a régiókban? Feltűnik a Zika vírus. Azt mondják egy ideig, hogy ez egy viszonylag lokális, majd hát mostantól, a májustól vissza, áprilisban valamikor megjelent egy, nem kiderült, 2 milliárd embert érint, tehát egy bizonyos övezetben. És az emberbe akkor óhatatól meg fogja gondolni, hogy te jó ég, itt az első lépés. Hát. Megcsinálták ezt? Semmifajta ellenszere nem létezik, semmifajta megoldás nem létezik. Ha meg létezik, akkor azt abban a régióban biztos, hogy nem kapják meg. Lásd ebola. Ja, igen, meg az egyéb dolgokat, meg volt egy sor ilyen probléma, így van. És utána kiderült egyébként, hogy annak mit tesz Isten, azért van mégis van gyógyszere, ellenszere. Így van, amikor a Obama elnök ellátogatott Mexikóba, emlékszem, arról beszéltünk, hogy a Archeológiai Múzeumnak az igazgatójával találkozott, aki egyébként aztán, mit tudom én, rá pár hétre vagy valami meghalt, kiderült, hogy madárinfluenzája van,
Obamát 3 percet meggyógyították, semmifajta problémá nem lett. Szóval ez kínos egyébként, hogy a népesség csökkentés ilyen szinten a Igen, na most még egy dolog, mielőtt tovább mennénk, mert ugye szó volt a haderőről, meg a politikáról, itt már nagyjából jeleztük, hogy majd jön a média, meg az oktatás is, de ebben a pillanatban jutott eszembe, amit megígértünk a múlt adásban, és te mondtad, hogy emlékeztesserek rá, amikor a titkos társaságokról volt szó, és akkor annyi hangzott el a múlt adásban, hogy és szóba került Bajnai Gordon neve is. Ehhez akartál hozzá. Igen, hogy itt megint érdemes, hogy amit itt elmondtak, hogy a legelső bejátszásban is már szerepelt, hogy téged most egy olyan helyre helyezünk, ahol megkapod az utasításainkat, te csak egy végrehajtó leszel, hiteles személynek tűnjél, minden támogatást megkapsz ahhoz, hogy a mi utasításunkat, parancsainkat végrehajtsd. Őt akkor azért hívták meg oda, és azért volt ott megfigyelőként a Bilderbergnek, teljes értékű megfigyelőként ott volt minden rendezvényen, hogy bemutatták neki, hogy figyelj, ez lehet, ezek a mi céljaink. Ha úgy alakul, és ha úgy alakult volna, hogy nem következik be ez a bizonyos kormányváltás, akkor ő ezt akkor meg is csinálta volna, és a Bilderberg csoportnak és az egész Illuminátunak, az összes titkosszárságnak megfelelően, céljának megfelelően ő szépen itt kis hazánkban levezényelte volna. Igen, és akkor annyit, hogy, és ezt a múltkor is említettük, hogy az, hogy ott volt és meghívták, ez természetesen megjelent a sajtóban is, de hát az már persze nem jelenhetett meg, hogy mit mondtak neki. Na jó. Ezt mi feltételezzük, de úgy tűnik, hogy ez ebből a bejátszásból is, hogy ez igen. Na tehát, oktatás és média. At the turn of the last century, Illumicorp took a serious interest in public education. Our Supreme Council realized that by creating a private organization to dictate curriculum on a federal level, children could be conditioned into obedience on a mass scale. In the interest of promoting Illumicorp principles in the classroom, hundreds of millions of dollars were invested to create the General Education Board in 1902. The result of doing this is evident today. The doctrines of public education have transformed recent generations into a weaker, more docile mass. Through meticulously planned curriculum, we have control over the process by which the average child learns. Thus, we can mold them into obedient workers who are conditioned to accept the implementation of the Great Plan. In addition, Illumicorp has set up many associations, including the American Historical Association, that determine and uphold the official view of history. Knowledge is power, so we must at all costs be the authors of the truth. By writing history to suit our interests, dissenting voices cannot gain ground, and we can vastly influence culture to achieve our prime objective. Illumicorp uses the media to shape the public's opinion about current events and condition desired attitudes about our future agenda. Through news, entertainment, and advertising, we can program a variety of emotions and responses into the collective unconscious. In the past, we were limited entirely to print media, but now we have multiple mediums to utilize in programming and conditioning the masses. With cable news, we have directed the public to a more entertainment-based consumption of world events, infotainment. This medium is far more effective at subliminal reinforcement of desired attitudes towards our objectives. For instance, we are currently instilling a sense of duty towards environmental issues. With our growing control of the weather through HAARP and chemtrails, we will scare the public into accepting our global protection agendas. We will then phase into the great cleansing which must occur to return the global population to a manageable size. We reinforce the desired norm through advertising, creating a model for people to live up to that is virtually impossible. The result is an incomplete, desperate individual seeking acceptance. Through reality television game shows, we repeat the pattern of individual survival versus group survival. This breaks down the idea of community and breeds individuals who seek only their self-interest. With a public that is constantly suspicious and scheming, we maintain the status quo of a divided population that never thinks to look up.
Akkor csak címszavakban, mert hátra van még a vallás. Szóval infotainment, a szórakoztatva híreket közölni, ezt az újságíró iskolában is már tanítják. Szóval ez nem egy új dolog. A másik az, hogy manipulálni a médiát, ez sem egy új dolog, tanulni lehetünk minden nap, és tulajdonképpen amit le lehet szűrni, itt ő egy egész mondattal említette, hogy a különféle televíziós vetélkedők, most a híradókat hagyjuk, azok is oda próbálják az emberek és az agyukat manipulálni, hogy igen, én vagyok, csak én, és a csoportos az nem, és a felelősség áthárítása. Én körülbelül ezt tudtam ebből levonni. Engem az ijesztett meg, hogy 1902-ben már az általános oktatási tanácsot létrehozták, ami meghatározta, hogy mit tanítsanak. Ez már 114 évvel ezelőtt. Már akkor ezek az emberek tudták, hogy milyen szervezetek kellenek. Megcsinálták az amerikai 1902-ben. Megcsinálták az amerikai történelmi társaságot. Megcsinálták. Gondold végig, hogy a történelmet mindig a győztesek írják. Hát így van, ahol a hatalom. Ők megcsinálták, és ők úgy alakították az egész történelmet, és úgy alakították az emberek számára ezt az egész dolgot. Őnáluk igazából nem tudom ám, hogy a szabadkőműves mozgalomról mi van, vagy az, hogy 1776-ban az Eden Weishaupt megalapította az Illuminatot, hogy ők hogy kommunikálják, mert hiszen közismert egyébként, hogy az összes amerikai alapító atya az szabadkőműves volt. Washington hemzseg a szabadkőműves jelképektől, tehát ők azért pontosan tisztában vannak vele, hogy ezt az egészet mire lehet felhasználni. És akkor valóban itt van, ami a médiának a szerepe, hogy ők uralják a médiát, meghatározzák a médiának az összes vezetője benne van az összes ilyen szervezetben, a Bilderberg csoporttól a trilaterális bizottságig, mindenben benne vannak, tökéletesen tudják manipulálni az embereket, olyan érzelmeket keltenek, úgy csinálják, el akarják venni, hogy ne legyen felelősségtudatod, tényleg a vetélkedőben. Te egyedül, te vagy a túlélő, te győzöl, a többi az megy a levesbe. És tényleg így van, és ezt akarják, és hogy egy kegyetlen harcra kényszerítik az embereket, és utána csak a legvége az volt, hogy csökkentsük le, menedzselhető szintre. A menedzselhető szint, a kifejezés is szörnyű, ami azt jelenti, hogy körülbelül 500 millióra, és az azt jelenti, hogy ez már minden 14 emberből csak egy marad meg, és itt lesz a nagy vetélkedő, hogy te legyél az az egy, és ne törődj vele, és ez a legborzasztóbb, ne érezzél sajnálatot, ne érezz át, hanem arra gondoljál csak, hogy erre gondoltam, hogy a felelősség, hát az sem. Nem, te túlélted, és kész. Te ne törődjél azzal, hogy ő szörnyű körülmények között elpusztult, meghalt, járványba, cunamiba, akármicsodába, asszályba, éhínségbe, ne foglalkozz vele. Annak örülj, hogy te élsz, és ne foglalj vele. És ha élsz, akkor a mi szabályaink szerint folytathatod az életedet. Nem szabadon, boldogan és kiegyensúlyozottan, hanem a mi az illuminátusok szabályai szerint. Igen, mert ha nem ezt, akkor nem lesz. Hát szóval ez ilyen egyszerű a képlet, illetve nem egyszerű, csak sajnos nagyon szörnyűséges. De hát tehát sajnos ez van, és most én mondom azt, hogy csak egy fél mondatot mondok. Azt hiszem, hogy 1902-t mondtál. Kérem szépen, nem kell elmenni külföldre, Magyarországon is itt vagyunk. Nagyon jól tudjuk, hogy a médiát honnan, hogyan irányítják, és hogy a pénz beszél kutyaugat. Erről szól a történet, hol van már a klasszikus BBC modell. Na jó. Persze. Akkor jöjjön a vallás, és jöjjenek a papok. Én az elején mondtam, hogy még a papságot is megpróbálják befolyásolni íme. Religion has served its purpose incredibly well. It is the oldest and perhaps the broadest form of social control utilized by Illumicorp. With religion, there is a written code of conduct that must be followed. The authors of the Holy Scriptures knew quite well how to lace that code with commands to maintain their dominance over the population. This system has survived through millennia to hold the flock together and bring us to today. Admittedly, religion is losing its power for control. However, the fanaticism that has arisen due to this decline is particularly helpful to Illumicorp. Our invisible influence in the church has helped bring the Christian fundamentalists out of the background. We control their opinions on current issues through policies designed and written right here at Illumicorp headquarters. They are sent to our ministers, who then preach the Word of God and their interpretations of the Bible to their followers.
Their blind faith is used to transform them into willing soldiers to defend our cause during the catastrophes ahead. As the final phase is enacted, we will propagate end-time prophecy to convince them of their convictions. The rise of Islamic fundamentalism works to Lumacorp's advantage as a threat that will demand violent action. In the coming years, planned terrorist attacks will warrant a full-scale retaliation and initiate the final phase of the Great Plan. Christians will support our actions since they will believe them to be proof of the end times prophesied by Lumacorp's religious leaders. Now that you have a basic understanding of how we work over here at Lumacorp, I would like to introduce you to one of our latest projects, the Control Grid. Since ancient times, it has been the desire of the Illuminati to wield control of the masses below, both to protect us from them and them from themselves. The tools through the ages have been effective, but always blunt and inaccurate. But now, with the release of new technology to the masses, we have the real ability to implement a control grid with finance, industry, government, and military under our strict control. We can safely shift the population into a new world, monitored and controlled by Lumacorp. Technology such as the internet, GPS, and RFID chips are pillars of the invisible prison we are erecting around the people. Within the decade, we will have real ID cards that contain criminal records and pertinent information, all linked to federal databases. Cell phones will tell us where each individual is, linked to the same database. Through intelligence agencies and Homeland Security, we will monitor individuals who oppose the Great Plan and remove them from the grid. Quickly, the population will learn that they have a choice: support the system and benefit from its luxuries, or reject it and lose access to the grid. Well, that was quite an overview. I hope it gave you an understanding of our process and basic overall structure here at Lumacorp. The dawn of a new era is on the horizon, and it will shine gloriously over the new world that we have built together. Mikrochip, mint a kutyákon, mobiltelefonok, GPS. Erre majd a következő adásban visszatérünk. Ebbe itt a következő dolgokat mondta el. A keresztény fundamentalistákat, akik közül a múlt adásban említett kreacionisták, illetve intelligens tervezettség kívül kikerülnek, azokat felhasználjuk a céljaink érdekében. Azt fogjuk nekik mondani, hogy eljött a végítélet ideje, a végítélet idején le kell számolnunk az iszlám államokkal, maximális mértékben fel fogják használni, ezt fel fogják használni a teljes haderőt, a teljes amerikai hadsereget és minden. Ezen kívül ez a legvégén elhangzott, és tényleg ezt el tudom mondani 3 mondatban, a kontrollháló, ha téged minden létező módon ellenőrizek, amit már megint csak elmondtam. Jó, ha nem vagy benne a csipekkel, a mobiltelefonodon nyomon követünk, a mobiltelefonodon nyomon követünk, tudjuk, hogy van, és ha nem fogadod el a szabályainkat, és ez már az a szörnyű, hogy ez már nem a mostani emberiségre vonatkozik, a lényegesen lecsökkentett emberiségre, ha benne vagyunk az 500 millióban, ha nem fogadod el, akkor ellehetetlenítünk, amit filmekben bemutatnak. Nem lesz telefonod, nem lesz fizetésed, nem lesz TB-d, nem tudsz utalni, nem tudsz fizetni, nem lesz bankkártyát, mert kikerülsz a kontrollhálóba. És mivel fejezte be az úr? Ez már itt van a horizonton. Ez már itt van. A Mennyország igazi hírnöke. Az is itt van a horizonton. Júniusi szám, féléves előfizetés. Hihetetlen különszám. Hát én most az alcímet mondom, most még elkerülhetjük a sötét jóslatok beteljesülését. Felkiáltójel van a végén és nem kérdőjel. Könyvek, ezt már ismerik. A belső föld titkai, mondjam azt, és a Főnix generáció, talán tőlük majd jobb lesz a világ, de mondom a játékkérdést is természetesen. Elhangzott az évszám, mikor alakult meg az illuminátus rend, a megfejtések pedig Hihetetlen TV, @hihetetlenmagazin.hu, ide kérjük, a múltkor nem mondtam, de mindig elmondom minden másodikban, hogy lakcímmel együtt, külföldi lakcímmel is, mert elküldjük oda a jól megérdemelt nyereményt. Pénteken este 9-kor itt vagyunk mindig, és még... És a következő héten még 4 alkalommal különböző időpontban megnézhetik műsorunkat a 6-os csatornán. A főadás után szombaton fölkerül a Hihetetlen magazin, illetve a Hihetetlen TV oldalára az aktuális adásunk, ott megnézhetik.
megnézhetik. A Hihetetlen magazin oldalán a műsorhoz kapcsolódó szövegek, képek találhatók. Ezen kívül a régebbi adásunk megnézhetők a YouTube-on. Ne feledkezzenek el regisztrálni az új YouTube csatornára, mert ott lehet megkeresni minden műsorunkat. És akkor még annyit szeretnék hozzátenni, hogy most ez volt az utolsó előre felvett adás, a következő adásunkban június 10-én akkor már valóban idézővetéve élőben találkozunk, és akkor kisorsoljuk az előző 8 adások a nyerteseit. És a következő adásban azzal foglalkozunk, hogy egyáltalán létezik-e a globális felmelegedés. Ha netán igen, akkor kik a felelősek érte? Az elit, beszéltünk sokat róluk, az emberiség egésze, vagy netán esetleg a földön kívüliek. Egy hét múlva ismét, köszönjük a figyelmet, addig is minden jót, a viszontlátásra, a viszonthallásra. Viszontlátásra! A műsor együttműködő partnere a Hihetetlen magazin.